Hey, szia! Hogy mi van? Miről beszélsz? Mi van a Honvéd a Zsolti? Hogy mi van? Én is itt voltam. Bolond, Barek! Bolond! Én is itt voltam. Hello! The best player. Akkor rám gyere, Bolek! Nyugi srácok. Nyugi srácok! 79-es. Hello, Barek! Ne bújj el! Úgyis jövök. Azt nézd meg! Borek! Legjobb orvos. Gyuri, azt nézd meg! Vízesés! Hol van vízesés? Nézd meg ott fent! És vízesés is fotózott. Ott van egy fönn, de azt, Borek, a másikat a sokkal. Azt meg ott középen az se semmi. Egy pillanatra a balra néztek, egy gyönyörű vízesést láttok lefelé. Nem egyet, van itt 3. Én mondtam! Ha jobbra néztek, akkor... Jobbra néztek, öreg, hízok, kopasz, rovakat látnak. Borek, vegyél vízesést, hallod? Már vettem vízesést. Vegyél még vízesést. Engem is légy szív. De vízesés mennyi van belőletek, meg alig látni. Én felfüggesztem, tényleg így el kell tanulni. Most van a legközelebb a vízesés, hallod? Most van a legközelebb a vízesés. Na Borek, tényleg most a vízesést próbáld meg? Jó, veszek vízesést közkívánatra. Volt vezér. Bocsi. Köszi. Bedugtam. Köszi. De jó, vettem hidat is. Oké, akkor vesztek benneteket is. Ezt szeret... Én nem bírom. Bozsi, kim volt a csókolózni tilos tábla? Nem láttad? A híd előtt kim volt a csókolózni tilos. Vegyél mindent videóra. A Balázsból már van elég, Ducséból is van elég. Ők voltak, igen. Bizonyíték. Kori, ez mit bizonyít? Bizonyít. Ezt nem tudom le. Hanem inkább elhiszem ismered az autós monitort összeáll és a viccaj sarkán. A közepén van valami bódé és mögötte egy személy. Bocs. Vízemuffen for the popcorn, la-la-la-la-la-la-la. Ez az egész Jaj, de mit szólál? hát sok szerencsét. Oké, szia! Itt live-en. Hogy valami összejelent. Ja, hogy elfelejtsem. Rájöttem, mit jelent a Jaffo. Jön a francos obszerváló. Igaz? Tipseből már van elég.